Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személyetekkel, a szeretett kedvessel. Történt-e vele valami az elmúlt napokban? Változékony időt élünk, akármi történhet. Mostanában nagyon erőteljes a Vénusz hatása. Különböző kapcsolatokat szakít szét, vagy erősít meg, úgyhogy ennek bárkire nézve lehetnek különleges következményei is, úgyhogy megnézzük, hogy ennek a személynek mi a helyzet a jelenleg az életében, mit tudhatunk meg az ő pillanatnyi érzelemvilágáról, hangulatáról, szóval bármi. Úgyhogy ez a kérdés most, hogy ez a szeretett személlyel mi van most, mi az, amit el szeretnének nekünk ezzel kapcsolatban mondani a lapok, illetve az energiák, kiről, miről beszélnek. Lehet az életében egy olyan valaki, aki nagyon közel áll hozzá, nagyon közel áll a szívéhez, és újra ez előtérbe kerül az életében. Mivel középen a vágy lapja van, ezért valószínűsítem, hogy nincs állandó kapcsolata ezzel a személlyel. Sokat vágyhat, vagy sokat gondolkodhat azon, hogy ő szeretne vele beszélni, de már jó ideje tarthat ez az állapot, és megnézzük akkor, hogy most ki ez a személy, aki számára fontos, vagy esetleg ez egy múltbeli személy, de akkor majd mindjárt kiderül. Az özvegyasszonyra kérnék szépen, hogy ki ez. No, itt jó sok lap kijött most erre, mert ez a harmad, vagy ez a személy, mint mondtam, közel áll hozzá, valószínűleg érzelmileg is, de olyan, minthogyha sokkal inkább a múltról beszélne, vagy pedig arról, hogy ez a személy az ő életében még mindig fontos szerepet játszik. Lehetséges, hogy például ő a gyermekei anyja, vagy hogy ő a gyermeke valakinek, tehát az ő édesanyjáról van szó, de a lényeg az, hogy ez a kapcsolat, ez nagyon nem egészséges, mondom így. Mert itt a család lapja is megjelent, tehát a ház, és azt gondolom, hogy ez bizony ott a családon belül, lehet, hogy a tágabb családon belül, de lehet, hogy szűkebb családon belül van ez a személy az életében, aki újra és újra, hát úgy tűnik, hogy vitát, veszekedést kreál, aki egyszerűen nem engedi meg ennek a szeretett személynek azt, hogy ő magába forduljon, vagy magába nézzen, hogy ő magában megtehesse azokat a változásokat, amit belülről késztetést érez, vagy kényszerítést érez. Illetve az is lehet, hogy itt arról van szó, hogyha például ez a személy az ő társa, akkor a viták arról szólhatnak, hogy újra és újra előhozza, hogy biztos van valakid, és úgyse szeret az téged, szövegű párbeszédet, ami aztán vitába és veszekedésbe torkollik. Na de ha ez a helyzet,
akkor megnézzük, hogy miről szól a vágya. Mire vágyik akkor valójában ez a szeretett személy? Mire vágyik? Pénzre. Azt kérdeztem, ugye, hogy mire vágyik, pénzre vágyik arra azért, hogy megvalósíthassa azokat a vágyait, ami jelentős szokásváltozás okozna nála. Nem tudtam, vagy tudom, hogy mit akarok mondani, csak nem tudtam, hogy mondjam. És ez a szokásváltozáshoz úgy érzi, hogy csak akkor tudná meglépni, hogyha sok-sok pénzzel alá tudná ezt támasztani, vagy sok-sok pénzzel el tudná felejteni, hogy mennyi mindent kell neki megváltoztatni, illetve hát úgy látom az ő fejében az is hozzájár, hogy egy teljesen új egzisztenciát szeretne kialakítani, és azt így csettintünk egyet, és már jön is. Tehát így a Schuld-Galamb effektus. Mert hogy egyébként meg van neki a gondolataiban, a lelkében egy valaki, egy másik személy, aki a szívének nagyon kedves, és akivel kapcsolatosan vannak reményei is, de ő nála így az ő fejében a pénz az, ami megoldaná ezeket a problémákat, pedig fordítva van. Tapasztalatom szerint először megoldjuk a lelki és érzelmi dolgainkat, és aztán a pénz is helyreáll utána. És akkor megnézzük még itt nem az üzenetet, a hűséget akartam mondani, hogy mihez van ez a kitartás. Igen. Úgy tűnik, hogy itt a húzamosabb ideje fennálló viták, veszekedések, tehát lehet ez egy olyan kapcsolódás ehhez a személyhez, ami már nem egészséges, már jó ideje nem egészséges, itt van, és mégis ragaszkodnak ehhez a dologhoz, illetve nem baj az, ha ragaszkodnak, ha képesek lennének ezt higgadtan átgondolni és átbeszélni, és változtatnának rajta. Ehhez mind a kettő félnek például felnőttként kellene viselkedni, nem játszmázni tovább, tehát mind a kettőnek fel kellene ismerni, hogy ő maga mit csinál, mi az, ami ő irritálja a másikban, és az benne hogy van jelen. És magamban kijavítom, meg a másik is kijavítja magában az ő problémáit, nem amit én mondok neki, hanem amire ő maga rájön, és akkor lehet változtatni. Az lenne a cél, az lenne az alapvető feladat, de hát ezek alapján úgy látom, hogy ők se őszintén nem tudnak beszélni, se úgy, hogy abból ne legyen veszekedés, ne legyen fájdalom, ne okozzanak egymásnak újra és újra a veszteséget. Viszont itt mégis azt mondják a lapok, hogy itt már nagyon kellene a változás, az égiek sürgetik, és ennek megnyilvánulásaképpen hát sok minden nehézség csúcsosodik, tetőződik, összejön, meg dolgok, az élet minden területén, lehet ez munka, lehet otthon a háztartásban, lehet egyéb más családi problémák, ezek így is meg tudnak nyilvánulni, amikor már nagyon nem azt csináljuk, ami az utunk lenne. És ő, úgy látom, egy ilyen helyzetben van. Mintha ez a múltkorinak valami folytatása lenne, vagy én nem is tudom. De úgy látszik, mintha ez a személy ebbe a kapcsolatba beleragadt volna, ahol változtatni kellene, de nem nagyon tud. Akkor megnézzük most, hogy te vagy-e esetleg az a szívének kedves személy, aki itt az előbb középen kijött, de megnézzük akkor, hogy hogyan gondol ez a szeretett személy a nézőre, milyen gondolatai vannak.
milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatban. Hát nagyon szeretne hozzád menni, tehát ez így teljesen egyértelmű, hogy te vagy az, akire az előbb gondolt. Egyértelmű az, hogy szinte már betegesnek nevezném azt a vágyát, hogy hozzád közeledjen. Most azt megnézzük, hogy mit keres itt a hamisság. Ezt a betegességet jelenti, vagy mi mást jelent itt a hamisság? Ez jönni akart mindenképpen. Lehet ide passzolt, ugyanis jelentheti még azt is, hogy nagyon értékes vagy, tehát hogy már erre a kérdésre az előbb, amit kérdeztünk, hogy mit gondol veled kapcsolatban, nagyon értékes vagy a számára, és nagyon szeretné ezért, vagy hát lehet, hogy neked szeretné bizonyítani, hogy az ő függőségeit mondjuk meg tudja változtatni, tud abban valamiféle érdemi eredményt elérni, és újra és újra erre jut magában, ahogy így befelé fordul, hogy ő neki ez lenne a feladata, hogy megváltoztassa az ő függőséghez való viszonyát. Tehát például kevesebbet igyon, ne drogozzon, szóval ilyesmit gondolok itt, és ezt mindet az motiválja, hogy nagyon-nagyon értékesnek lát téged, és akkor az utazásra kérnék szépen, hogy mi az itt az utazás. Érdekes, ugyanez az előbb, innentől lefele ugyanaz jött ki, hogy ő megváltoztatná azt a kapcsolatát, amelyben már nincsen érzelem, de mégis egyfajta ragaszkodással tölti el, vagy ragaszkodik ahhoz a kapcsolathoz, de szíve szerint megváltoztatná. És itt most azt érzékelem, amit az előbb is mondtam, hogy valahol mélyen ő is tudja azt, hogy ez már idejét múlt ez a kapcsolat, csak lehetséges, hogy nem bír rajta változtatni. Tehát olyan, minthogyha oda lenne kötözve. Azt érzékelem itt, hogy oda lenne kötözve ahhoz, és valamiféle segítségre van szüksége. Nagyon gyakran találkozom ezzel a problémával, amikor például valaki egy valódi, nem csak ilyen hétköznapi nyelven narcisztikusnak nevezett kapcsolatban, hanem egy valódi, nagyon-nagyon-nagyon bántalmazó kapcsolatban van, és ott már szinte meghal az empata, az a személy, akivel szemben elkövetik ezt a sok bántalmazást, és neki szoktak küldeni egy olyan személyt az égiek, hogy kisegítsék onnan, és ha van hozzá bátorsága, ahhoz kevés bátorság kell, mondjuk kevesebb, mint egy ilyen kilépéshez, hogy neki szoktak küldeni egy olyan embert, aki kirángatja abból a kapcsolatból, és aztán ez, akit küldenek, az ott le is szokott aztán lépni, tehát ő nem egy hosszú távú, ő csak egy ilyen rövid távra érkező ember, és nagyon gyakran látom ezt például, mert nagyon gyakran találkozom egyéni kivetéseknél, hogy bizony vannak, akik csak ezért jelennek meg
az életében valakinek, hogy segítsék abban, hogy ő felébredjen és ráébredjen a kapcsolatában, hogy most neki mit kell tenni. És akkor megnézzük még ezt a szerencsét, hogy miért van itt ez a szerencse. Azért, mert valószínűleg veled kapcsolatban azt érzi, hogy a benne lévő bizonytalanságok, azok a kétségek, amely miatt ő itt ebben a kapcsolatban még ott van, amikor veled van, akkor ő úgy érzi, hogy akkor képes, akkor megtelik erővel, energiával, és ő képes meglépni. Igen ám, ez tényleg így is van, valószínűleg, csak azt gondolom, hogy neki még magában kell megfejlődnie dolgokat. Itt is ezt mutatja, hogy belsejében kell neki valami őrült nagy változáson keresztül menni. Talán pontosan ez a függőséggel van ez összefüggésben, ahhoz tartozik, aminek ő benne még végbe kell menni, illetve fel kell ismerni, és a döntésnek, az elhatározásnak meg kell születni, hogy igen, én akarom, és igen, szeretném, hogyha nekem ebben az égiek segítenének. Tehát el kell jutni egy nagyon-nagyon nagy mélypontra. Legtöbbször addig, amíg nem jutunk mélypontra, addig nem is adunk ennek hangot, hogy segítséget kérünk föntről, akkor szoktunk a segítséget kérni, amikor már minden kilátástalan, és lehet, hogy ő is ezt várja. Illetve nem ilyen tudatosan várja, csak hogy ő is csúszik lefelé, és amikor elér oda, amikor már ő úgy érzi, hogy nem bírja tovább, és vége, és elég volt, és minden jobb, mint még a halál is, mint ez a helyzet, na akkor szokott az bekövetkezni, hogy azt mondjuk, hogy akkor bármi jöhet, elfogadom, és akkor erre a pillanatra vár, úgy látom, ez a személy veled kapcsolatban, mert te vagy a fény az életében, akihez szeretne kapcsolódni, de egyelőre máshol tart. Ez csak így fejben tudja. És megnézzük, hogy érzelmeiben hol tart veled kapcsolatban ez a szeretett személy, mit érez a néző iránt ez a szeretett személy. Hatalmas változásokat él meg veled kapcsolatban. Úgy gondolja, hogy te egy teljesen új szint hoztál az életébe, de az is lehet, hogy az érzéseiben ő újra és újra megújul veled kapcsolatosan, mert itt nagyon nagy változásokat mutatnak, bár egyelőre reménytelennek érzi, hogy ennek valami fizikai síkon megnyilvánulása lehetséges lenne egyáltalán. És akkor a gyermekre kérünk szépen, hogy mi ez az újdonság. Az veled kapcsolatos érzéseiben. Hát mindig a gondolati síkra tereli, az látható, tehát hogy egyelőre ő még az érzéseinek nem enged teret az életében. Állandóan a gondolataiba viszi át az érzelmi dolgokat, és a halálra kérnék szépen, hogy milyen változásra lenne itt szükség.
Hát lehetséges, hogy egy találkozásnak a megszervezése is ott van az érzéseiben, és akkor arról való kommunikáció, ami nagyon uralja, és akkor reményre is kérnék szépen még. Abban reménykedik, hogy nem adott ki az útját, hogyha ő végül is most az jött így hosszú idő után újra előkerülne. Nem tudom, hogy mi az a hosszú idő, kinek mennyi a hosszú, van akinek 2 nap is hosszú, van akinek 1 év se, vagy 10 év se. Szóval ez jött, hogy előkerül, akkor nem tudja, hogy te hogyan viszonyulsz hozzá, és reméli, hogy nem adott ki, nem szűnt már meg benned az iránta való érzések, és a veszteségre kérnék még, hogy itt erről mit tudhatunk meg. Mint az előbb is mondtam, láthatóan ő pénzzel akarja, vagy azzal tudja elképzelni egyedül a változást, és itt megint arról jöttek ki, vagy jött ki a lapok, hogy ő azon gondolkodik, hogy az a veszteség, hogy nincs elég pénz, hogy a pénz elfogyott, és minden probléma forrása ez a baj. És nem veszi figyelembe azt, hogy itt vannak az égieknek a mindent látó szeme, és nem veszi figyelembe azt, hogy oda is lehetne fordulni kérdéssel, hogy akkor hogyan oldjam meg ezt a helyzetet, hogyan lehetne megoldani, vagy csak ennyit mondani, hogy segíts kérlek Istenem, és legyen úgy, ahogy akarod. Én mindent elfogadok, de ahogy az előbb mondtam, ő még ezen a szinten nincsen, még kell neki fájdalmat megtapasztalnia ahhoz, hogy ezt kimondja. No, és akkor most megnézzük, hogy hogyan alakulnak a következő néhány napban a dolgok. Ez a szeretett személy fog-e a néző irányába közeledni, fog-e valamit tenni, bármit, jön-e? Ez a kérdés itt most, hogy mi lesz a következő néhány napban, 1 hétben, mire számíthat a néző ettől a személytől. Lássuk. Hát reméli, hogy szereted még. Reméli azt, hogy minden ugyanilyen szerencsés marad, mint ahogy eddig ő veled kapcsolatban gondolta és érezte, mert itt láthatóan az van, hogy ő ezt a vonalat vinné tovább, és láttuk, hogy eddig is erről beszéltek a lapok, de akkor itt még a reményre kérnénk szépen, hogy mi az, amit ő még remél. Tehát hát igen, azt gondolom, hogy nagyon vágyik rád, nagyon vágyik arra, hogy együtt legyetek, nagyon vágyik a szép dolgok megélésére, és itt a testiségre is bőven vannak utalások. Szinte már beteges ez a vágy benne, és akkor még kérnék szépen a lelkészre is, hogy az viszont itt mit jelent.
attól is fél, hogyha mondjuk beszélnétek arról, hogy van találkozás és nem jönne, akkor ezért te roppant dühös lennél, és kiakadnál, és tehát a találkozó elmaradását. Úgyhogy lehet, hogy inkább azt választja, hogy nem szól előre róla, hogy ne történjen ez meg, hogy nem tartja be az ígéretét, és akkor emiatt te majd jócskán kiosztod, de ha ő egy olyan gyermeki észre rendelkező személy, vagy még nem képes a teljes felnőtti felelősségvállalásra, és korábban voltak ilyen problémák vele, hogy nem tartja meg az ígéretét, akkor ez viszont egy nagyon nagy lépés az ő részéről, hogy azért nem mondja el előre, hogy na majd akkor találkozunk, mert ha nem tudja biztosan megígérni 100-ra, akkor inkább már nem szól. És ez az első nagyon nagy lépés afelé, hogy ő felelősséget vállal a szavaiért. Szóval, hogyha valakinél ilyen van, hogy egyszerűen csak kész tények előállít benneteket, és azt mondja, hogy itt vagyok, most tudnánk találkozni, mit tudom én, 1 óra múlva, vagy akármikor, és akkor esetleg bennetek fölmenne a pumpa, hogy csinálhat ilyet velem, akkor ezt érdemes átgondolni, hogyha korábban ő megbízhatatlan volt, akkor lehetséges, hogy ez van mögötte, és akár rá is lehet kérdezni, amikor már találkoztatok, hogy mi volt ennek az oka, hogy most ilyen hirtelen miért nem szólt előre, és akkor lehetséges, hogy ezt valamilyen szinten ő elmondja. Nem biztos, hogy ugyanígy, ahogy én, mert nem valószínű, hogy tudatában van ennek, hogy ezt ő így csinálja, lehet, hogy csak azt fogja mondani, hogy eddig olyan sok dolga volt, és nem tudta, hogy hogyan rakja ezt így össze, és ebből persze, hogyha nem tudod, hogy most emögött mi van, akkor megsértődhetnél, hogy jaj, az ő dolgait előbbre sorolja, de így nem. Itt határozottan ezt látom, hogy ő neki a felelősségvállalásnak egy szintlépése van folyamatban, amikor ez történik. Hát remélem, hogy nálatok is ez van, és hogy mármint az, hogy ilyen nagyon mély érzések vannak a benne, és ilyen megfontoltan próbál közeledni, mert ez nagy megfontoltságról tanúskodik. És köszönöm, hogyha itt vagytok, és megírjátok azt, hogy ez előfordult-e már nálatok, mármint ez a megfontoltságnak a tapasztalása, vagy a megbízhatatlanság megtapasztalása, azt is. Tehát a kommentben ezt megírjátok, azért nagyon hálás vagyok. És köszönöm, hogyha jöttök és egyéni konzultációban beszéljük meg. A leírásban ott van a személyes elérhetőségem, vagyis ahol rám tudtok írni és tudunk egyeztetni, mert hogy ezeket a dolgokat így érdemes személyesen átbeszélni, hogyha valakinek ilyen jellegű problémái vannak az életben, meg nem tudja eldönteni, akkor ezt meg tudjuk nézni a kártyákon keresztül is, de azt is meg tudjuk nézni, hogy van esetleg ennek az előző nemzedékekből hozott öröksége is bennünk, amiről nem tudunk, mert bizony nagyon sokszor ott van gátként bennünk a nagyszülőknek, vagy dédszülőknek, vagy még inkább fölmenőknek a hagyatéka, és ez megakadályoz bennünket, úgyhogy azt pedig az oldás keretében tudjuk megnézni. Úgyhogy ez mind ott van a leírásban, és köszönöm, hogyha azt is azért is kerestek meg, köszönöm a lájkokat és a feliratkozást is, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!